Adásunk után nem sokkal kezdetét veszi az Óvárosi Kulturális Napok, este 8 órakor kerül sor az ünnepélyes megnyitóra. Megnyitó beszédet Pátkai Zsolt alpolgármester úr mondja majd, aki most ide eljött hozzánk a városi strandra. Ráadásul nem is egyedül érkezett, hanem kisfiával, Palikával. Üdvözlöm, szervusz Palika! Szép jó estét kívánok, köszönöm a meghívást, és üdvözlöm a Városi Televízió minden kedves nézőjét. Adásunkat ugye a déli órákban rögzítjük, merre jártak most éppen kettesben? Hát járjuk a várost, úgymond dolgozunk, vásárolunk, ebédre pedig megyünk haza. Az ebédnek valót vásároljuk be a végén, és megyünk haza, a délutáni alvást elősegítő kifárasztás. Palika ezekben a pillanatokban is dolgozik, most éppen a térkövet locsolta a csodálatos vízipisztolyával, de térjünk vissza a ma esti, illetve a hétvégi eseményekre. Ugye amire utaltam már itt az imént, az Óvárosi Kulturális Napok veszi kezdetét. Ön mondja majd a megnyitó beszédet. Mit fog majd kiemelni beszédében? Hát igen, ez is bizonyítja Szászhalombatta nagyon sokrétű kulturális tevékenységét. Hogyha megnézzük, akkor Dunafürednek is van önálló kulturális napja, Óvárosnak is van, most már hál' Istennek, és ugye van a Battai nap, ami egy összvárosi kulturális napok. Úgy gondolom, hogy nagyon jó dolog az, hogy település részenként is vannak önálló kulturális napok. A mai nap veszi kezdetét egy színházi előadással, majd szombat, vasárnap napközben családi rendezvények lesznek, holnap este Ergo koncert lesz, ami egyedülálló, ilyen még Óvárosban nem volt. Én bízom benne, hogy nem fogja a környéken lakókat túlzottan zavarni, illetve arra szeretnék kérni minden ott lakót, hogy erre az egy napra legyen méltóságteljes és viselje türelemmel a zajt, hogyha neki ez nem kedves ez a rendezvény, ezt követően pedig egy utcabál lesz. Úgy gondolom és bízom benne, hogy nagyon nagy sikert fog aratni. Ahány településrész, annyiféle specifikum, annyiféle sajátosság. Ugye minden szászhalombattai település résznek megvan a maga arca. Óváros. Óvárosnak milyen az arca? Milyen ott élni? Milyen képet mutat Óváros? Hát ugye tudjuk, hogy 1970-ben lett Szászhalombatta város, tehát a lakótelepi rész azóta fejlődik. Azért Óváros ennél lényegesen korábban úgymond létesült és él. Szászhalombattának ez a úgymond szülő atya Óváros. Több település részből áll, most már ugye megvan a maga régi falusi hangulata, de egy új kertvárosi hangulatot is áraszt. Elsősorban a régészeti park és környéke, illetve a focipálya és környéke, ezek már új részek, ugye van lakópark is, ugye a Mattakert. Nagyon sokrétű és egy nagyon egyedülálló településrész Óváros. Rendszeresen részt vesz különféle közösségi eseményeken. Miért tartja ezt fontosnak? Elsősorban azért tartom fontosnak, mert ugye óvárosi képviselő vagyok, és úgy gondolom, hogy óvárosiaknak is jár egy hétvége, ahol gondtalanul, önfeledten tudnak szórakozni, kikapcsolódni, és itt szeretném megemlíteni a szerb kisebbséget, akik nagyon aktívan bekapcsolódnak a programokba, és nem utolsó sorban pedig a katolikus egyházközséget, ugye ez a óvárosi búcsúhoz kapcsolódik, és ugye itt Szent László napi körmenet is lesz, illetve egyházi rendezvények is lesznek, és nagyon fontos dolognak tartom, hogy erre az alkalomra megnyílik a szerb templom is, tehát meg lehet látogatni a szerb templomot. Erre szeretnék mindenkit invitálni, hogy menjen el, nézze meg, országosan egyedülálló szépségű, kívül is és belül is, és nem utolsó sorban pedig a katolikus templom is megnyílik, azt is meg lehet látogatni azoknak is, akik nem járnak misére. Milyen csapat szervezte a kulturális napokat? Hát természetesen a Barátság Kulturális Központ Szigetvári József vezetésével, és nekik is meg szeretném köszönni a nagyon profi és gyors és hathatós munkát. Hoppá! Egy őszi barack Palikánál. Végezetül önök melyik eseményt várják a legjobban? Én természetesen várom a ma esti színházi előadást, ez nem elsősorban családi rendezvény, nekünk a családi rendezvények a fontosak, bogármuzsika lesz szombat és vasárnap is, ezen amúgy is a feleségem részt vett, mint magánember a gyerekekkel,
különböző családi események, és természetesen jó magam is elmegyek erre a óvárosi kirándulásra, amit a Barátság Kulturális Központ szervez. Kíváncsi vagyok, hogy számukra mi az, ami fontos és említésre méltó óváros tekintetében. Óvárosi kulturális napok, tehát péntek este, ma este, megnyitó szombat, vasárnap, egész nap programok. Palika, milyen a barack? Ízlik? Finom? Finom? Ízlik. Reméljük, hogy ízleni fog a százhalombattaiaknak, az óvárosiaknak, az óvárosi kulturális napok elnevezésű rendezvény is. A polgármester úr, Palika, köszönjük szépen, hogy eljöttél. Köszönöm szépen én is. Köszönjük szépen.